Olvasom, kedves testvéreim, az első korintusi levél 11. részének 23-tól 26-ig terjedő verseit, az úrvacsora szereztetési igéit. Mert én az Úrtól vettem, amit át is adtam néktek, hogy az Úr Jézus azon az éjszakán, amelyen elárultatott, vette a kenyeret, és hálát adva megtörte, és ezt mondotta: vegyétek, egyétek, ez az én testem, amely ti érettetek, megtöreti. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Hasonlóképpen vette a poharat is, miután vacsoráltak, és ezt mondta: e poháram az új szövetség az én vérem által, ezt cselekedjétek, valamennyiszer isszátok az én emlékezetemre. Mert valamennyiszer eszitek-e kenyeret, és isszátok-e poharat, az Úrnak halálát hirdessétek, amíg eljön. Szeretett testvéreim, sokunknak eszébe jutnak úrvacsora vételek, és ezek az igék, amelyek szentséges mondatok az utolsó vacsoráról, Pál apostol átvette, valószínű Péter apostoltól olvassuk is, hogy volt, amikor ott volt, egy időt töltött Péterrel együtt, és a fölkészülési időjében sok minden a közvetlen Jézussal együtt járó tanítványoktól megértett, megismert, és elmondja. Én nekem az jutott eszembe az úrvacsorával kapcsolatban, hogy a mi Urunk tudva az egyház nyomorúságát, hogy a végén még kihagyjuk a kereszthalált, kihagyjuk a lényeget, hagyott olyan jeleket, és hagyott egy olyan szentséget, sákramentumot, ahogy latinul mondjuk, magyarosított latinsággal, hogy el ne veszelődjön az egyház, a papok, az egyház gyakorlat kezén a lényeg. Mert hát volt olyan idő, emlékezünk, amikor bűnbocsátó cédulákat árultak meg az üdvösségnek, elveszett igazán ez az egyedülálló üzenete, hogy Jézus keresztje az én üdvösségem egyetlen záloga. 1%-ot nem tehetek hozzá, nem hogy valamit még mellé rakni, vagy valamivel helyettesíteni, és így megőrizte, mert akármelyik felekezetnél olvassák ezeket az igéket, vagy megy az úrvacsorai gyakorlat, vagy a katolikusok az áldozás, vagy egyéb, ezek az igék hordozzák Jézus kereszthalálának az elmúlhatatlan, megváltó érdemét, ahogy itt van, hogy a testemet adom értetek, és az én véremet, a ti üdvösségetekért, megváltásotokra, és amikor ezekkel a jegyekkel élünk, akkor az Úrnak halálát hirdessük, amíg majd visszajön. És valóban megőrizte számunkra, és dicsőítjük is, mert ez a kereszthalál, amelyet Jézus cselekedett, ez a mi üdvösségünk záloga. Mikor egy Biblia órán azon vitáztak, hogy lehet-e üdvbizonyossága valakinek, és többeknek az volt a véleménye, hogy nem, a mi üdvösségünket majd Isten eldönti.
És akkor valaki megszólalt, és azt mondta, hogy emberek, hát Isten eldöntötte 2000 évvel ezelőtt, amikor Jézust odaadta értünk. Ő akkor már döntött, csak mi ragadjuk meg, fogadjuk el, hiszen ezen áll vagy bukik a hitünk. Ott van a János 3:16, úgy szerette Isten a világot, hogy az egyszülött fiát adta keresztre halálba megváltónak, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Nehogy már a kereszt halál mellé akármit oda tegyünk, a keresztséget se. Van, aki azt mondta, különösen régebbi időkben, hogyha be nem merítkezik valaki, nincs üdvössége. Mások azt mondják, ha nem Jehovát vallja, nincs üdvössége, vagy ha nem a szombatnapot tartja, vagy ha nem is mondja, hogy akkor van üdvössége, de csak így, csak úgy, csak ez. A kereszt mellé ne rakjunk oda semmit. Aztán lehet különböző gyakorlatunk, azt tehetjük, de ne erőltessük másra, hanem legyen tisztán, szabadon, egyedül Jézus keresztjében, ami bizodalmunk, ha a megváltásunkra és örök életünkre gondolunk.